Áldás kísér minket az úton. Szeretettel köszöntelek, testvérem. Mindenekelőtt kell, hogy tudd, végtelen szeretet és fény van veled s benned, mely mindig segít abban, hogy teljes, egész és egészséges legyél. Ez a meditációs hanganyag szabadon terjeszthető, másolható és ingyenesen letölthető a www.astrozofia.hu, illetve a www.csillagtv.com oldalakról. Most helyezkedj el kényelmesen. Ülj úgy kelet felé fordulva, hogy egyenes legyen a gerincoszlopod, s a lábaid ne legyenek keresztbe. Ám ha neked úgy kényelmesebb, akkor feküdj le, s ha teheted, a fejtetőd, a koronacsakrád nézzen kelet felé. Nem kell semmit tenned, csak pihenj. Nem kell utasításokat követned. Most nyugodtan elengedhetsz minden feladatot, sürgető késztetést. Elengedheted az érzéseidet, a gondolataidat. Ellazulnak az izmaid, ellazulnak az izületeid, a csontjaid, és ellazul a bőröd is. Harmónia, béke, szeretet és nyugalom van veled. Nyugalom, szeretet, béke és harmónia van benned. A gyógyító és regeneráló belső energiáid most felerősödnek, és a harmónia belső és külső állapotát ébresztik, fényesítik fel, ahogyan a kelő nap bíbor aranysugarai ébresztik a vidáman csivitelő énekes madarakkal, az erdő tiszta levegőjében a zöldlombú fákat, az édesre érő fénytáplálékot adó gyümölcsöket és magvakat, a színpompás virágokat, a kozmosz ritmusában élő állatokat, az élet tisztaságával tovacsörgedező patakokat, melyek fénnyel táplálják a méltóság teljes folyókat, s a végtelen tengereket, óceánokat. A kozmosz örök ritmusa szerint dobog a szeretet fényében a szíved, s a légzésed is a szeretetteljes, átadó kiáradás és a szeretetteljes befogadás ritmusában kapcsol össze a végtelennel. A végtelen fénnyel, a végtelen harmóniával. Egyre lassabban lélegzel. A nyugalom és a harmónia szeretet állapota tölti be a testet. Sejtjeid a fény szeretetével s harmóniájával egészségesen működnek. Minden szerved a fény szeretetével s harmóniájával egészségesen működik. Az örök élet gyógyító fényvize ömlik rád az égi serlegből, s ez a gyógyító, tisztító és harmonizáló fényvíz eléri a fejtetőd, ellazítja a bőröd, ellazítja a homlokod, ellazulnak a szemöldökök, ellazulnak a szemhéjaid, és a tisztító fényvíz ellazítja a szemeidet is. Ellazulnak, kisímulnak az arcizmok, a harmónia és a nyugalom hatja át az agyat, az idegrendszer, és teljesen ellazult a fejed.
A serlegből áradó, gyógyító fényvíz ellazítja a nyakadat s a vállaidat, majd a két karodat is. Ellazulnak a mell és a has izmai, és az örök élet áradó harmóniája ellazítja a gerinced és a hátizmokat is. A gyógyító, harmonizáló fény ellazítja a szívet és a tüdőt, teljesen egészségessé varázsolja a májat, az epét és a hasnyálmirigyet is. Az örök élet vize által teljesen egészségessé és tisztává válnak a mellékvesék és a vesék is. Az örök élet gyógyító fényvize tisztává és egészségessé varázsolja a gyomrod, a patkóbeled, majd alaposan kitisztítja és harmonizálja a vékony beleket is. A vastag beleken átáradó fényvíz egészségessé és harmonikussá teszi a felszálló, a haránt és a leszálló vastag beledet is. A fény hatja át a bélrendszert. Harmonikusan, tisztán és egészségesen működik az egész bélrendszeret. Az örök élet vize eléri a belső nemi szerveket. A belső, majd a külső nemi szervek is ellazulnak, s harmonikusan, egészségesen működnek. Ellazul a végbél, ellazulnak a farizmok, s elengeded a tested, a lelked és a szellemed számára is szükségtelenné vált dolgokat. Könnyű vagy és szabad, tiszta vagy és boldog, egész vagy és harmonikus. Teljesen ellazult a felső tested. Lassan és nyugodtan lélegzel. Tudod és érzed, hogy egészségessé és harmonikussá válik most minden te benned. A serlegből áradó fényvíz eléri a lábadat, ellazítja a combokat, és ellazítja a térdeidet is. Lazán és ruganyosan működnek az izmaid, könnyen mozognak s mozgatnak az izületeid is. Ellazul az alsó lábszárad, szabadon s könnyedén áramlik a tiszta és fényt hordozó véred a tiszta és rugalmas ereken keresztül. Harmóniát és fényt szállít a véred tested minden részébe. Ellazulnak a lábfejeid, ellazulnak a lábujjak és a talpak is. Teljesen ellazult mindkét lábad. Az örök élet fényvize teljesen ellazította és egészségessé varázsolta az alsó tested. Az egész tested ellazult. Harmonikusan működik a tested. Harmonikusan működnek a szerveid. Harmónia
és szeretet tölti ki a lelked érzelmi, ösztönös szintjeit, s bölcs megértés van a szellemed, a gondolataid világában is. Harmónia és megértés van veled és benned. A fény, a szeretet és a boldogság nyugodt derűje van a testedben, a lelkedben, a gondolataidban és a sejtjeidben is. A végtelen univerzummal szeretetben és harmóniában működsz együtt. A végtelen univerzum működik benned szeretettel és harmonikusan. A fényből születő, a végtelenből érkező fénylélek az élet óceánja fölött lebegve szeretetteljes kíváncsisággal tekintett a földi élet titkaira. Látta az élet óceánján a 7 szigetet, s tudta, hogy az ott élő emberek a tér és az idő tapasztalati tudásával, bölcsességgé nemesedő felismeréseivel válnak teljesebbé. Látta, hogy az emberek ugyanúgy a fényből érkeztek, mint ő, s tudta, hogy a testvéreihez érkezett azért, hogy a fény és a szeretet átadásával még boldogabb lehessen az élet. A hegyek szigetén látta a szelíd dallamként hullámzó dombokat, s látta az égbe nyújtózkodó, a csillagokat megérintő büszke hegyeket is. A hegyek barlangjaiban laktak a beavatott bölcsek, kik őrizték fiatalabb testvéreik számára az élet fényét. Minden pillanat, minden idő, de minden egyes szikla, kő, kristály és porszem is a fény szeretetét őrizte, s adta át a mindenségnek. Az élet szigetén látta, hogy az emberek békében és szeretetben élnek az állatokkal úgy, ahogyan a Teremtő is szeretetben egy ember gyermekeivel. A szeretet bölcsességének ad otthont az élet szigete. A tűz szigetén látta az erdők és a mezők nyíló virágait, melyek az újjászületés és a megújulás boldog örömével ajándékozzák meg az embereket. A fénytől beérő, a fényt őrző magvak és gyümölcsök mindegyiket a szeretet fényével táplálják az embereket. Az álmok csodás szigetén az ég anyaistennő tejétől nyernek örök életet az emberek, melyhez az álmok birodalmában jutnak. A tejút csillagbirodalmának tündöklő fényszépségével és a lélek rejtett ösztönvilágából merített energiáikkal építik fel örök otthonaikat a Teremtő gyermekei. A szerelem szigetén a szférák muzsikájának szólamait dalolták, dúdolták, énekelték és suttogták az emberek.
a nap sugaraival táncoltak, a hold melódiáival keringőztek a boldog szerelem varázslatát élő emberek. Mindannyian szeretetben és boldogságban élünk embertársainkkal, és a kozmosz végtelen harmóniájának teremtő részei és részesei vagyunk a szerelem szigetén. A gondolat szigetén a gyermekek önfelett kacagásától visszhangzanak a szivárvány hídjai, és a játékos, égből a földre szánkázó, ezüst puha bárányfelhő. A szavak és a gondolatok fénytestet öltenek, visszamosolyognak a gyermekekre, kik vidám megértéssel teremtik, álmodják, élik tovább az élet végtelen fénycsodáját. A szeretet szigetének kellős közepéből árad az éltető fény. Az éltető fény, mely a világosság energiáival táplálja a többi szigetet. A szeretet fény szigetén az angyalok, a tündérek és az emberek a Teremtő Atya világosságát ébresztik, s élik a szívükben. Minden ember szívéből áradó, sugárzó szeretetfény tölti be az otthonokat, a városokat és falvakat, az országokat és földrészeket, és az egész földet. A fényből születő s a végtelenből érkező fénylélek bejárta a szigeteket, de érezte, hogy a nagy titok még csak most érkezik el hozzá. Vidáman lubickolt az élet óceánjának kékes-zöld vizében a szigetek között, mikor rájött, hogy a titokért alá kell merülnie. A felszín alatt látta a vízinövények és halacskák színpompás csodabirodalmát. A mély áramlatok megnyugtatóan simogatták, ringatták a lélek vizét felfényesítő fénytestet. Aztán megtörtént a csoda. A fénylélek végre észrevette, hogy az élet óceánjának a legmélyén a szigetek összeérnek. Már nem külön-külön élik életüket, hanem megérkeznek az egybe. A létezés felszínén válnak csak külön-külön szigetekké. A valóságban azonban öröktől fogva egy. Minden egy. Minden és mindenki az egy része, a teljesség fényének hordozója. A fénylélek megérkezett a harmónia állapotába. Mindenki a harmónia állapotában van. Én a harmónia állapotában vagyok, ahogyan te is a harmónia állapotában vagy. Innen kirándulunk mindannyian a saját szigeteinkre, hogy a felszínre is elvigyük az egy örök csodáját. A gyógyító és regeneráló belső energiáidat a harmónia, a fény, a szeretet és az egy valósága élteti, mozgatja, és érted működteti. Érzed, érted és éled az egyet.
A harmónia, a szeretet és az egy hatja át minden szerved működését. A harmónia, a béke, a szeretet és az egy világossága hatja át minden sejted életét. Meditációnk lassan véget ér, de a hétköznapok világába is átviszed a harmóniát, a békét és az egy szeretet üzenetét. Égi-földi örök életed békés, boldog, harmonikus és szeretetteljes. Tudod, hogy minden érted van, s te is érte, s értünk vagy. Így minden egész és egészséges. Ha pihenni akarsz, még nyugodtan megteheted. Ám ha már vár a külvilág, akkor még csukott szemmel nagyon lassan mozgasd meg a lábfejedet, majd a térdeidet. Lassan mozgasd meg a csípőd és a vállaidat is. Óvatosan fordítsd jobbra, majd balra is a fejed. Végül tedd mindkét tenyered a szemeidre, és lassan nyisd ki a szemedet. Nagy utat jártál be belső világodban, ezért az első mozdulataid a külső világban legyenek lassúak és óvatosak. Köszönöm neked, testvérem, ezt a meditációt. A tejút és a csillagok fénye hatja át minden sejted működését. A végtelen veled és benned van. Áldás kísér minket az úton. Áldás kísér téged az úton.